a felét kiirtották. Tehát az úgynevezett Magna Hungária területén, az Urál déli lábánál, az Urál és a Volga között terül el Baskíria. Nagyon közeli rokon népünk, testvérnépünk Baskíria. Őket fogjuk most a színpadon látni és hallani. Jó. Csak még egy kis technikai beállás. Itt is szólunk, működ. És van egy hölgy, aki mindjárt elmondja azt a néhány gondolatot, amit szeretne. Parancsoljon! Ez a gyönyörű szép hölgyek nagyon-nagyon kiszültek ide, és nagyon akarták itt kiadni a saját munkáját, és szeretettel tessék fogadni őket, és jöttek Ural közepről, ilyen gyönyörű szép nevű faluból, Rakhmetova. Rakhmet, ez köszönöm, úgy jelenti, azt jelent magyarul, és nektek is nagyon-nagyon köszönjük, hogy tessék hallgatni őket. Köszönjük szépen! Rashid
Jó napot!
Most jön a kislány. Köszönjük! Egyébként Baskíriából, ha jól értettem, köszönetballáról érkeztek. Köszönet a baskír testvéreknek és köszönet önöknek a szép tapsért. Kedves látogatók, néhány perc technikai szünet.